A Humán Reprodukciós Nemzeti Laboratóriumot a kormány az első nemzeti laboratóriumok között hozta létre, és azt gondolom, hogy azért kerültünk így az elején a figyelem fókuszába, mert az ember szaporodási problémája, a reprodukciós gondok, azok kivétel nélkül minden civilizált országban abban jelentkeznek, hogy kevés a baba. Nagyon sok a terméketlen házaspár, nagyon sok az a házaspár, akik szeretnének gyermeket, de ebben az áldásban nem részesülnek. Ez Magyarországon is így van, kb. 150 000 pár szeretne és vár babát. Természetesen az orvoslás eddig is ezeket a párokat segítette, rendkívül sokféle gyógymód állt és áll rendelkezésre, mind az anyai oldalon, mind az apai oldalon. De mindezek a gyógymódok nem elegendők ahhoz, hogy átütő eredményt hozzanak. Ez a rés, ami nincs megoldva, ez megoldásért kiállt, és ez a megoldás a meggyőződésünk szerint az orvoslás innovatív új területeitől jöhet. Azt a kis rést kell megtalálnunk, és ezt érzem én a Nemzeti Laboratórium legfőbb feladatának, hogy a legmodernebb orvosbiológiai, genetikai, mikrobiológiai, kémiai eredményeknek a felhasználásával egy kis rést csikarjunk. Az egész világban az eredményes, mesterséges megtermékenyítési ráta az olyan 30% körül van. Ha ezen valaki egy kicsi számszerű javítást tud elérni, az Európában már évente 100-200 ezer újszülöttet jelentene. Ez azonban rettenetes mennyiségű apró munkával jár. A mi nemzeti laboratóriumunkban jelenleg 110 fölötti kutató és adminisztrátor dolgozik, 20 fölötti magyar, 20 körüli nemzetközi partner, nagy nemzetközi társaságok, a magyar partnerek között is. Ott van gyakorlatilag az összes nagy egyetem, Semmelweis Egyetem, Debrecen, szegedi kollégák, műegyetemi kollégák, és ott vannak a nagy ipari vállalatok is, a nagy innovatív vállalatok, akik érdeklődnek ezen terület iránt. A Nemzeti Laboratórium az életét tekintve 2 szakaszból áll össze. Nem véletlen, hogy összeálltunk. 10 éve tartó különböző pályázataink voltak. Az első időszakban egy magyar nemzeti pályázat voltunk, és az idei évtől pedig a kormány átvitt minket az úgynevezett RRF pályázatokba, Európai Uniós pályázatba, és ennek a szabályai szerint fogjuk minimum 2025-ig vinni ezeket a kutatásokat. Volt még egy hozadéka, a kormánynak határozottan az a szándéka, hogy ezek a nemzeti laborok ne csak egy adott időre megjelenő projektek legyenek, hanem váljanak önálló szervezetté. És ezt az egyetemünk szenátusa támogatta, úgyhogy mind a virológiai nemzeti labor, mind mi pedig önálló szervezeti egységé alakultunk, ami nem jelenti azt, hogy akik velünk dolgoznak, azok most 100%-ban itt vannak, mert a belgyógyász vizsgálja a betegeket, és a szülész is vezeti a szülést, de itt is vannak szervezetileg, ami egy jelentős előrelépés. De a probléma maga nagyon szerteágazó. Az egyetemen belül nyilvánvalóan a kulcsintézet, a szülészeti klinika és az urológiai klinika, az egyik az anyai, a másik az apai oldalat képviseli, de az orvoskar számos intézete, a biológusoktól a gyógyszertanászokig, gyógyszerészkar intézetei, az egészségtudománykar intézetei, a klinikai központ intézetei közül egyes belklinika, immunológiai klinika sorolhatnám, nagyon sokan vesznek részt ebben a programban. Didaktikailag, ha a szerteágazó programokat el akarom valahogy rendezni, akkor a kályha, amitől elindulunk, az a megtermékenyülés pillanata. Az előtti, az úgynevezett pré-koncepcionális kérdéskör, sok ilyet vizsgálunk. A megtermékenyítés körüli időszak az a perikoncepcionális kérdések sokasága, és vannak a posztkoncepcionális kérdések, hogy ezek közül mondjuk egyet mondjak, mi történik azokkal a babákkal, akik mesterséges megtermékenyítéssel születnek, vajon ugyanazon életesélyeik, betegség előfordulásaik vannak. Nagyon sok kérdés van, annak ellenére, hogy a világban meghaladta a 8 millió embertársunkat
azoknak a száma, akik így például a Lombik programmal születtek. Szeretnénk ebben a Nemzeti Laborban kihasználni még egy lehetőséget. Azt a lehetőséget, hogy itt ebben a házban, ahol ma állok, a Szent Ágota János Kutatóközpontban a természettudományos vizsgáló módszerek, nyugodtan mondhatom, hogy világszintű élvonal megtalálható. Az a helyzet, hogy itt érdeklődő klinikusok betegágy melletti problémát áthoznak hozzánk, és itt élvonalbeli kutatók tudják ezt visszavinni a betegágyhoz, ez egy olyan helyzeti előny, amit mindenképpen szeretnénk kihasználni. Ahol sokkal többet kéne tennünk, ez vonatkozik a mi nemzeti laborunkra is, meg az egész magyar felsőoktatásról szabad ezt mondani, ez a iparral érintkező innovációs területeknek a relatív gyengesége. Egy egyetemi kutató az innovációt egy adott stációig tudja elvinni. Amikor már az ipari adaptáció, a prototípusgyártás, a piacbevezetés jön, ide már a cégvilág segítsége kell. És ez azt kell, hogy mondjam, hogy csak kialakulóban van. Itt biztos, hogy erősödnünk kell.